Sziasztok! Üdvözlök titeket a Mesteremcél következő részében. Most a 800 szerveren fogunk lenni. És itt folytatjuk. Ugyanúgy hagytuk abba. Ez a telek megvásárolható, de ez már nagyon régi telek, úgyhogy szerintem ez már nem kell senkinek. De ti döntitek el. És a mai részben veszek a tojásokat. És letesszük őket. És nem tudom, mit vegyek. Először is egy lasszót vegyünk, vagy nem is tudom, vehetünk. Akkor milyen állatot vegyünk? A végbogár az jó. Nincs pénzem? Hát ez nem lehet. Ja, tényleg. Akkor most elmegyünk a piacra. Mert pénzem az van. Nem szeretem, hogyha nálam van. Ugye, hát az jó, csak jobban szeretem, hogy a smaragdban van meg. És akkor ezt így visszahozhatom. És akkor ugyanannyi lesz a pénzem. Azért párat hagyok. De szerintem mielőtt teleportáltok valahova, azelőtt mindig írjátok be, hogy per heal, mert hogyha hogyha egyszer ide tépéztem, és valahogy ide beszorultam, és meghaltam, és egy csomó jött volt nálam. Na, akkor mit akartunk venni? Ezt már is felejtettem. Ja, a végbogárt. Most megnézzük milyen perti. Remélem valami jó. Fölöslegesen költöttem 30 000. Hát, jó. Na figyeljetek, ez lesz állatom. A régit leszerelem, ezzel meg kell őt ölni. Na figyeljétek, ez az állatom. Pöcsötő, és akkor már rátok ülni. Hallod? Ledob. Hol vagy? És fontosan ledob mindenkit. Per PC. Erre nem érdemes ráülni, talán most. Nem tudok vele repülni, vagy. Per fölöljön. Ilyenkor nem tudok vele repülni. Milyen érdekes. Na most ez volt a mai videóban. Sziasztok! Hát akkor lehet, hogy folytatunk, mert a gép úgy néz ki, nem akarja abba hagyni. Próbálom, szia!